Milyen erővizé lett a másik hely belőle? Tekeri, hogy nem igaz. Menj el innen, nem neked való most. Téged tudunk, állj. Na, faképpen maradtak ezek. Tehát a hülyeséget levetted róla. Alig látom a képernyőit. Csupa zsír az egész gyermek, össze-vissza tapicskáltak. Elkaptam az elrepítok. Az szegényken mit csinálok? Arra. Nem tudom, hogy elkapni. Hagyjam. Harapjad. Menj el innen. Menj el innen, hagyj békén. Na jó. Meg ezt a kövérkét is. Látjál, ez a legkövérebb az egész közül. Haha. És ez a legsományabb ezzel. Most van kövére. Mit csinálsz az öreg? Ez az én királyságom, ide nem jön senka. Hogy? Igen? Akartok boxot? Aztán nem én leszek annyit az, hanem akarnak? Hogy kínod, én nem... Ez a kövérke. Anna. Nehéz a hasat felemelni ott. Na, leesik. Jó vagyunk a Az a legboldogtalanka. Haj, valami van egy. Eltévedve. Hát az? Nem, a másik fel akar menni a házba.